Ott állunk sokszor az életünkben, de egyszer biztos a szakadék előtt, ami azt jelzi, hogy az a szabadság. Amióta a kegyelmi botrány kitört, azóta mi, magyar emberek, egy kegyelmi állapotban vagyunk. Ami egyéni személyiségünk és jellemvonásainknál sokkal fontosabb, hogy az országunkkal mi történik. Újra lehet húzalozni a szívünket és az agyunkat. Jobbá lehet válni, kegyelmi pillanat. Én is bőgni fogok. Nincsen jobb meg baloldali ember valójában, tehát hogy emberek vannak, mindenfajta ilyen rámutatott különbség valójában igazából nem létezik. Vannak pillanatok, amikor úgy érezzük, hogy nem vagyunk arra ítélve, amiben éppen vagyunk, és hogy talán annak a megéléséről is szól, hogy egészen pici dolgokkal is ehhez hozzá lehet járulni. Felnövekedett egy olyan nemzedék, amelyik felelősnek érzi magát a társadalomért. Hogyha valaki túl nagy szerepet tulajdonít az életében a politikai vezetőnek, akkor mindez azt is jelenti, hogy a felelősséget magamról áthelyezem. Közünk van a saját sorsunkhoz. Szerintem ez egy elég komoly felismerés. Én nagyon sok depresszív cikket és könyvet írtam az elmúlt időszakban, ahol egy kicsit leírtam a magyar társadalmat. És ez nekem személy szerint egy kifejezetten nagy öröm, hogy be kell valljam, hogy tévedtem.